Sziasztok! A szokásos hármas kapcsolati kirakást csináljuk, és megnézzük akkor azt, hogy hogyan alakul a kapcsolódások, amelyek van egy életvitelszerűen együtt élő személy, vagy kapcsolat, van egy másik kapcsolat, ahol nem élnek együtt, csak energetikailag kötődnek egymáshoz, és a különleges az egészben az, hogy a középső személy az mind a kettő kapcsolatban benne van. Lehetnek ők férfi, nő, nő, férfi, vegyesen, oda-vissza, magát az energiát ez így különösebben nem zavarja meg, legalábbis majd meglátjuk, legalább én így gondolom, hogy nem fogja megzavarni, de hát majd ez kiderül, hogy mennyire lesz inkább nőies vagy férfias maga, amit látunk. És ahogy az utóbbi időben már szoktam, 2 részletben csinálom meg. Az első részben megnézzük azt, hogy mi a helyzet velük, mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetükről, mit lehet tudni az ő kapcsolatukról, először az egyikben, aztán a másikban, és aztán megnézzük, hogy hogyan gondolkodnak egymásról, milyen gondolataik vannak a másikkal, mit gondolnak róla, hogy vannak, és aztán a következő videóban pedig megnézzük azt, hogy milyen érzések van a kapcsolatban, éreznek-e még egyáltalán valamit egymás iránt, és hogy hogyan alakul a következő néhány hetes időszak, arra is rákérdezünk. És természetesen egyáltalán nem biztos, hogy ez az előző ilyen videónak a folytatása, majd kiderül. No, akkor hozzá is kezdünk, és akkor megnézzük azt, hogy mi újsága az együtt élő pár kapcsolatával, mit tudhatunk meg arról a kapcsolatról, akik együtt élnek mindennapi szinten, életvitelszerűen. Mi a helyzet az ő kapcsolatukban? Mit tudhatunk meg? Hát ez nagyon érdekes. Tele vannak reménnyel, és az akadály és a nehézség a vállás, illetve a vállás anyagi helyzete, vagyis hogy a vállás milyen anyagi vonzattal járna. Nagyon érdekes, ezt így még nem láttam, de most itt konkrétan egy olyan kapcsolatról van szó, akik mind a ketten reménykednek valamiben, és nagyon erőteljes itt a kapcsolat lezárásával járó anyagi nehézségek, hogy a reményeiket ez árnyékolja be. Na, nézzük az ellenséget. Itt még az is lehet probléma, hogy ők talán úgy is élik meg a dolgokat, hogy már jó ideje színlelik az együttélésnek tehát az együttélésük színlelésen alapszik, mondjuk így. Tehát, hogy eljátsszák otthon a jó fiút, a jó lányt, és akkor, hogy ne legyen vita, valószínűleg nem szeretik a vitát, és akkor ezért úgy tesznek, mintha és kerülik mindenféle olyan szituációt, hogy a másiknak szólunk, és nem mondjuk el, és ezzel nem, hogy javítanak a kapcsolaton, hanem egyre inkább mélyül a kettejük között a távolság, mélyül az eltávolodás, és itt egyértelműen azok a hazugságok és sőt a hazug vágyak is ott vannak, a hamis vágyak. Lehet például, hogyha itt egy ugye felvállalt rendes kapcsolatról van szó, hogy már egy ideje színlelt vágyakat mutatnak. Tehát, hogy így, hogy jó, hát akkor fejlesszük a lakást. Minek is? Például, tehát, hogy így, amikor már ennyire egyértelműen rossz a helyzet, még akkor is képes az ember úgy nekiállni és elkezdeni felújítani a lakást,
hogy akár hitelt is vesz fel, na és akkor utána meg aztán, amikor meg már még rosszabb lesz a kapcsolat, akkor meg ott van a hitel, mint akadály, mint vállási akadály, hogy akkor mi lesz azzal. Pedig már amikor felvették, akkor is tudták, hogy itt valami nem jó, de hát pótcselekvésként szoktunk ilyenkor belevágni, mondjuk ingatlan felújításba, ahelyett, hogy magunkba néznénk. És ez nagyon jellemző mindannyiunkra, hogy minden más csinálunk, ahelyett, hogy magunkba néznénk, és magunkban el kellene ismerni, hogy ez nekem nem jó, ezen nekem változtatni kell. Na, például amikor én azt vettem észre magamon, hogy amikor lakásátrendezést csinálok, akkor ez egy ilyen pótcselekvés, hogy hát kellene magammal foglalkozni, de ehelyett inkább sürgős dolgom van, és át kell rendezni a lakást, ki kell pakolni a szekrényt, és szépen összehajtogatni újra a ruhákat, szóval, hogy akkor ilyen nagy rendakás van. Na, ez figyelmeztető jelzés mindig, hogyha ilyet csinálunk, akkor ott lenne más dolgunk, és menekülünk előle. Na, még megnézzük itt a halált, hogy egyébként mi az, amit le kellene zárniuk. Hát igazából, amit le kellene zárniuk, az a sok nehézség és fájdalom és szomorúság, amit így már megéltek ebben a kapcsolatban, és az fontosabb lenne, mondjuk, mint a pénz vagy egyéb dolgok. Hát egyelőre nem tudják, úgy látom, megtenni. Úgyhogy ez az együtt élő párnak a jelenlegi kapcsolata, így néz ki. És megnézzük a másik párosnál, a középső személy és a harmadik személy között milyen az a kapcsolat. Mit tudhatunk meg arról a kapcsolatról, a középső személy és a harmadik személy közötti kapcsolatról. Na, hát itt hasonlóan úgy jött ki, mint ahogy a másikaknál, hogy itt vannak azért nagyon szép, örömteli megélések, viszont itt a nehézséget az anyagiak hiánya okozza. Valamelyik őjük biztosan így gondolja, biztosan így éli meg, és ez saját magában benne, vagy esetleg kettejük között is problémát jelenthet. Például vitatkozhatnak is erről, úgy is, hogy de igen, de nem, tehát hogy probléma vagy nem probléma, vagy úgy is vitatkozhatnak, hogy egy mondva csinált ügy az, amivel elfedik, hogy mi itt a valódi probléma. Például az, hogy az egyik azt gondolja, hogy így nem vághatunk bele, mert nincs elég jövedelmünk kettőnknek. Na, nézzük az ellenséget itt is, hogy mi az, amit itt megtudhatunk. Hát itt az látszik, hogy a középső személy szenved. Nagyon szenved, valószínűleg a meglévő kapcsolata miatt, ha vannak ott gyerekek, akkor amiatt, hogy azokkal mit csináljon. Ha nincsenek, akkor amiatt szenved, hogy az új kezdet, az hogyan lesz, mind lesz, hogyan kezdjen ő bele egy új életbe, összefüggésben, hogy lehet, hogy ő az, aki úgy éli meg, hogy nincs hozzá elég jövedelem, nincs hozzá elég biztonság, és emiatt aggódik, ezt éli meg akadályként, nehézségként. Azt tudom erre mondani, amikor ilyen azt éljük meg, hogy nincs elég biztonság, ott mindig a szülőkkel kapcsolatos biztonságérzet hiánya merül fel, hogy ott nem úgy kaptuk meg, ahogy mi szerettük volna, de ezért nem a szülők a hibásak, mi sem vagyunk hibásak, hanem az a lényeg, hogy itt azért lesznek olyan szüleink, akik nem tudják úgy megadni a biztonságérzetet, hogy nekünk ez egy hozott karmikus feladat, amit magunkban kell feldolgozni, mert a biztonságot nem a szülők, meg nem a társ adja meg, hanem magunkban kell megtalálni. És itt is az lenne a cél, a lényeg, hogy ő ezt megértse, és ne az anyagiaktól tegye függővé, hogy most ez a kapcsolat elindulhat-e vagy sem, mert van-e hozzá biztonság, anyagi biztonság, vagy nincsen, és megnézzük még a bosszúságot.
Lehet, hogy itt a munkával kapcsolatosan is nem teljesültek a vágyak, vagy nem úgy teljesülnek a vágyak, nem olyan munka jön, amire ő vágyik, úgyhogy ez lehetséges, megtörténhet, hogy ez sem az, ami őt, a középső szeméről beszélek, hogy őt tudná benne erősíteni a biztonságérzetet, tehát ez is elbizonytalanítja így magát a kapcsolatot. De mint mondtam az előbb, ez bizony máshol kell keresni a megoldást, és nem egészen ott, ahol szoktuk. Na, megnézzük akkor, hogy milyen gondolatok vannak bennük, mit gondolnak egymásról a felek. Először az együtt élő kapcsolatban nézzük meg, kettőt kérnék szépen, hogy mit gondolnak egymásról a társ, hogyan gondolkodik a középső szeméről, ezt kérdem először. És a középső személy a társáról. Hát a társa úgy gondolja, hogy a középső személy az keresett magának egy kívülállót, egy kapcsolaton kívülállót, és akkor menjen oda, ahova, ha annyira kell neki, és a házat, vagy a közös otthont azt meg teljesen ignorálja. Na, nézzük itt a látogatást, hogy mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatban. Mi ez a látogatás? Itt is a házra is kérnék szépen. Itt egyeseknél ugye azt is gondolja, hogy tehát ez, hogy ő harmadikat keresett magának, ezért lehet benne akár féltékenység is, de azt is jelentheti, hogy nagyon elbizonytalanította a kettejük jövőjével kapcsolatosan, rosszul is esik neki, sőt, kifejezetten rosszul érzi magát emiatt a kapcsolatban, másrészt pedig úgy szeretné ezt megélni, hogy ne fájjon, hogy ne érezze ezt az érzelmi veszteséget, vagy ne gondolja azt például, hogy a gyerekek, ha van közös gyerek, akkor azok sínlik meg ezt az érzelmi hiányt, de itt valójában, hát ha az előzőeket néztük, ez már nagyon régóta van, tehát hogy így nem feltétlenül a harmadik személy megjelenése okozta ebben a kapcsolatban ezeket a problémákat, amit ő most gondol, hanem már előtte voltak meg, tehát itt a tyúk meg a tojás, hogy melyik volt előbb. Hát én úgy látom, hogy előbb már megvoltak a problémák, és a harmadik személy csak bejött, mint tűzoltó, mert hogy a harmadik személy általában egy ilyen egy légüres térbe tud belépni, hogyha két ember egyébként jól el van egymással, akkor fel sem merül bennük az, hogy a kívülállót keresnek, hanem csak befelé látnak. Hát ha ez nem így van, akkor valószínűleg már eredetileg sem volt ez meg közöttük, és akkor valamelyik őjükben nézte magát a kapcsolatot, amikor elköteleződött. Na és akkor megnézzük, hogy a középső személy meg úgy gondolkodik a társáról, hogy az semmi más nem érdekli, csak a pénz. Hát körülbelül ezt jelenti így ez a két lap, így tudnám konkrétan megfogalmazni. Nézzük az utazást, hogy mit gondol így a társáról ezzel kapcsolatosan, és a pénzre is. Hát mondjuk ebből a megközelítésből, amit az előbb láttunk, hogy ilyen neki nagyon-nagyon hangsúlyos a pénz, nem is csodálom, mert ő itt azt gondolja a társával kapcsolatosan,
hogy ő a munkájával nem tud eleget keresni, legalábbis annyit, amennyi elég volna a társa vágyainak a teljesítéséhez, pedig igazából ő szeretné megadni azt, amit ő gondolt, tehát amire szüksége van, de láthatóan ő nem látja ennek az esélyét, és, és lehet, hogy hogy a múltban ez sokkal jobban ment, ez sokkal jobban működött, de úgy látszik, mintha itt most valamit le kellene zárni, és ez viszont nem megy vita nélkül, ez nem megy nehézségek nélkül, vagy nem is lezárni egyáltalán a múltat. Már úgy értem, hogy a múltat lezárni, és megbeszélni dolgokat, hogy már másképp van az élet, másképp vannak a szituációk, és akkor próbáljunk meg ennek megfelelően lenni. Legalábbis a középső személy így gondolkodik, de láthatóan ő úgy éli meg, hogy ez az ő gondolatmenete, ez egyáltalán nem fontos a társa számára. Na megnézzük akkor, hogy mit tudható meg a harmadik személlyel kapcsolatosan, hogy mi az, amit ott gondolnak egymásról, oda is kettőt kérünk szépen, hogy a középső személy hogyan gondolkodik a harmadik szeméről. Hogyan gondolkodik a harmadik szeméről, és a harmadik személy hogy gondolkodik a középsőről. Na hát itt a gondolataiban egyértelműen az látszik a középső személynél, hogy a lezárás az akadály, tehát hogy így a kettejük kapcsolatában lezárás, mint akadály itt van. Na megnézzük akkor, hogy ezt az ellenséget, hogy milyen lezárásról van itt szó, mi az, amit le kellene zárnia, halára kérnék, hogy mit kellene lezárni itt. Jaj, hát valahol ő tudja, hogy itt az ő nézőpontját, az ő pénzzel kapcsolatos vágyait, reményeit kellene valahogy megoldani, hogy ezeket érzi, gondolja ő nehézségként, akadályként, és hogy itt jó lenne valami nagyon szerencsés fordulat, de itt mondom, megint az jön a gondolataiban, hogy ami az előbb is, hogy ott a hiánya jelent meg a kapcsolatban, a pénznek a hiánya, itt pedig megint csak ez, hogy itt nincs, és ennek a megváltoztatására lenne szükség, de a gyökeres megváltoztatására, és akkor ezt így nem is ragazom tovább. Miközben a harmadik személy meg hát azt gondolja, hogy itt a viták a meglévő kapcsolatban, a középső személynek a vitái a meglévő kapcsolatában, azok nehezítik a kettejük életét. Na nézzük a bosszúságot. És a féltékenységre is. Gyakran előfordulhat az is, hogy a másik kapcsolatbeli problémák miatt vitatkoznak ők. Lehetséges, hogy itt a harmadik személy nagyon szeretne segíteni, és olyankor próbálja felnyitni a társának, a középső személynek a szemét, hogy lássa meg, hogy mi a probléma gyökere, milyen ferdítések, hamisságok vannak abban a másik kapcsolatban. Viszont azt tudom erre javasolni, hogyha ilyen szituációban vagytok, hogy ez nem célra vezető, ugyanis a középső személynek pontosan ez a feladata, azzal a kapcsolattal, hogy neki magának kell rájönnie, hogy mi nem jó számára abban a kapcsolatban. És itt ugye a harmadik személy meg pontosan
ezt akarja állandóan a középső személy tudtára adni, hogy mind kellene változtatni, de nem tudunk. Tehát itt fontos megtanulnunk azt, hogy nem tudunk segíteni addig, ameddig a másik nem kéri. Az ugye az elengedés élő bejelentkezéseken is ennek nagyon-nagyon nagy hangsúlyt fordítok, vagy fektetek arra, hogy ezt próbálom elmondani mindig újra és újra, hogy kérni kell. Amíg nem kéri a másik a segítségünket, addig hiába mondjuk mi, ő nem hallja meg, olyan, mintha bezárná a fülét előttünk, és hiába mondjuk el, még akkor is, hogyha mondjuk dünnyög rá valamit, ő nem fogja meghallani, mert nem engedi be a tudatába ezeket a dolgokat, és akkor amikor mi meg úgy gondoljuk, hogy de hát már elmondtam, a másik meg nem hall belőle semmit, na ez azt jelenti, hogy ő még nincsen, nem áll készen. Ha majd készen áll, akkor fogja kérni. Itt most ehhez a lapokhoz mondom el, vagyis hogy a harmadik személy gondolataihoz mondom el, hogy ő egyértelműen azt gondolja, hogy itt ezzel van a probléma, ezzel van a vita, és ő akár szeretné is kifejezni, elmondani, hogy ő hogyan látja, de a középső személy még nem kíváncsi rá. És ezt el kell fogadnunk, ezt meg kell engedni neki, hogy ő a saját fejlődési ütemében elérjen oda, és majd egyszer kíváncsi lesz. No, hát ennyi akkor az első rész, a videó első része, amiben megnéztük ugye a gondolatokat, meg hogy mi a helyzet. A következő videóban folytatjuk az érzésekkel, és hogy mire lehet számítani, és remélem, hogy abban is, vagy azt is megnézitek, és azt is meg tudjuk beszélni, hogy mi ott a szituáció, mire lehet ott a két kapcsolatban számítani. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek ezt is, és ha írtok kommentet, vagy lájkoltok, vagy valamiképpen kifejezitek a véleményeteket, azt nagyon-nagyon örülök neki. Ha feliratkoztok, mert még nem vagy feliratkozva, nem vagytok feliratkozva, az is nagyon-nagyon szuper, köszönöm szépen, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!